Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Magyarics Tamás, külpolitikai szakértő, az Eötvös Loránd Tudományegyetem emeritus professzora. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Köszöntöm az Inforádió hallgatóit, a mikrofonnál Farkas Dávid. A stúdióban a Magyarics Tamás, az ELTE professzor emeritus, a külpolitikai szakértő. Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Köszönöm a meghívást, napot kívánok! A következő bő 50 percben az amerikai elnökválasztási kampányról és a magyar idő szerint pénteken hajnalban rendezett Donald Trump-Joe Biden elnökjelölti vitáról beszélgetünk elsősorban. Nagyon sok elemzés, felmérés, gyors értékelés, sőt közvéleménykutatás is megjelent már a vita óta, de mit emelne ki ebből a mostani vitából? Először is azt emelném ki, hogy szokatlan időpontban volt. Tehát eddig az összes elnökjelöltek közötti vita szeptember-októberben volt, tehát egy-két héttel a választás előtt, és a hivatalos kampány megkezdése után, hivatalos kampány, elnökjelölti kampány szeptember első hétfője után kezdődik, tehát ez a úgynevezett munkanap, és utána kezdődik a kampány. Főleg azért is, mert a két elnökjelölt még csak úgynevezett feltételezett elnökjelölt, vagy feltételezhető elnökjelölt. Mind a kettő a saját pártjától a hivatalos felhatalmazást az országos konvención kapja meg, ami a republikánusoknál július közepe, a demokratáknál pedig augusztus közepe nagyjából. Mi értelme volt akkor a mostani vitának, vagy milyen szerepe, milyen jelentősége? Elsősorban úgy tűnik, hogy a demokraták szerették volna ezt a vitát minél korábban megrendezni, ugyanis az utóbbi időben, és nem csak az utóbbi időben, hát gyakorlatilag 2020 óta eléggé sok ember szkeptikus Biden szellemi és fizikai képességeit illetően. Tehát sokan úgy gondolják, hogy Biden egyre kevésbé van abban az állapotban, hogy az Egyesült Államok elnöke legyen, és hát kulcsfontosságú döntéseket hozzon. Ezt most nem nagyon cáfolta az elemzők szerint. És a demokraták szerették volna idézőjelbe ezt ugye megcáfolni, bemutatni a világnak. Egyrészt az, hogy Biden abszolút a képességeinek a birtokában van, másodszor pedig abban reménykedtek, hogy kicsit hasonló lesz, mint a 2020-as elnökválasztási folyamat, vagy hadjárat alatt az elnökjelölti vita, amikor Trump meglehetősen ellentmondásosan szerepelt, tehát magyarul nem nagyon kifinomult módon vitatkozott. Viszont Trump jelen pillanatban és most az elmúlt vitában nagyon visszafogott volt ahhoz képest, hogy korábban hogyan viselkedett, tehát feltétlenül a kampánytanácsadói mondták neki, hogy úgymond elnöki anyagként viselkedjen, tehát magyarul, hát angolul jobban hangzik a presidential material, tehát hogy ne tűnjön olyan embernek, aki nagyon elhamarkodott döntéseket hoz, vagy övönnel ütéseket akar bevinni, vagy pedig durván beszél a vitapartnerével, és Trump gyakorlatilag mindezt hozta, mert az, hogy visszafogott volt, tehát egy-két megnyilvánulás nyilván személyeskedő volt, de Biden is személyeskedett egy-két esetben. Tehát az egyik oldalról egy olyan folyamat volt, hogy szerették volna Bident-nek a helyzetét javítani. Hozzá kell tenni azt, hogy nem csak erről volt szó, hanem arról is, hogy a felmérések szerint igaz, hogy országosan nagyjából fejfel mellett halad a két jelölt, viszont az úgynevezett csatatér államokban, vagy a billegő államokban, ahol 16-ből és 20-ből is eldőlt az elnökjelöltség, illetve az elnökség, azokban a döntő hétben
7-ből 5-be, 6-ba, a különböző felmérések szerint Trump vezet. Tehát magyarul Bidennek volt legalábbis papíron inkább indok arra, hogy minél előbb tartsák ezt a vitát, hogy javítani tudja a pozícióit, és ez nem nagyon sikerült, úgy tűnik, mert a felmérések szerint legalábbis a országosan 2/3-1/3 arányban a Trumpot látták jobbnak, és Biden nem tudta eloszlatni a kétségeket a fizikai és a szellemi mondjuk képességét illetően. Nagyon sokszor motyogott, összefüggéstelenül beszélt, amikor Trump válaszolt egy kérdésre, és mutatták a Bident, és sokszor csak a semmbe merett, időnként még nyitva is maradt a szája. Tehát az egész beszéd arra utalt, hogy ő nem az, aki már volt mondjuk akár 20-ba, vagy akár azelőtt, és ez kihathat későbbiekbe. Korábban is különben az embereknek a többség úgy gondolta, hogy a kora miatt nem kellene, hogy induljon az elnökválasztáson. Igaz, hogy Trump esetében is többen úgy gondolták, hogy nem, de Trump azért legalábbis ebben a vitában fizikailag és szellemileg abszolút úgymond a topon volt, tehát eloszlatta a korábbi véleményeket, hogy ő, mint 78 éves ember nem kellene, hogy induljon az elnökválasztáson, hogy túl öreg ahhoz, hogy 4 évet adott esetben 83 éves koráig a Fehérházban maradjon. Joe Biden 3 évvel idősebb Trumpnál, és ugye azért az elmúlt években is volt már sok kérdés, ahogy ön is említette, az ő állapotával, hanyatlásával kapcsolatban, és legalábbis a sajtóhírek szerint azért most a demokraták körében elég erős pánik lehet. Persze gondolom, hogy a média erre rájátszik, és adott esetben a republikánus körök is rájátszanak, hogy ezt erősítsék, de mit tehet ebben a helyzetben a demokrata párt? Igen, a médiával kapcsolatban azért megjegyezném, hogy érdekes módon a demokratákhoz húzó média is, tehát akár New York Times, Nicholas Kristof, vagy a CNN-ben Van Jones és többiek is felvetették, akiket egyáltalán lehet mondjuk republikánus pártisággal vádolni, vagy Trump pártisággal vádolni, hogy Bidennek nagyon erősen meg kellene gondolni, hogy ebben a helyzetben folytatja az elnökjelöltségi kampányát, illetve később a konvenció után marad-e elnökjelölt, vagy nem. Tehát azért a liberális médián belül is elég erős most már az a hang, ami megjelent, és azért a New York Times vagy a CNN ben megjelenő vélemények azért nagyon fontosak, mert nyilvánvalóan nem csak az újságírónak a saját véleményét tükrözik, hogyha ezeknek hangot adnak ezekbe a médiumokba, akkor azt jelenti, hogy a mögött álló pénzügyi és egyéb csoportok gyakorlatilag egyetértenek ezzel a véleménnyel. Most, hogy mi következhet ezek után? Hát az egyik variáció az, vagy verzió az, hogy Biden folytatja. Tehát jön a konvenció, a konvencióra úgy megy be, hogy vannak az úgynevezett elkötelezett delegátusok, akiket az előválasztások során megszerzett, és ők az első fordulóban arra kell, hogy adják a voksokat, akikre az előválasztások során adták, illetve akik miatt őket delegátusoknak jelölték, és hát ebben az esetben elképzelhető, hogy Biden rögtön az első forduló után megnyeri elnyeri a pártja elnök jelöltségét. Most ez egyik variáció, és utána folytatja. A következő variáció az, hogy ő visszalép, ebben az esetben úgynevezett nyitott elnök jelölő konvenció lesz. Mindenki bedobhatja úgymond a kalapját, tehát hogy mindenki ringbe szállhat, hogy ő legyen az elnökjelölt. A kérdés az, hogy kik lennének azok, akik ezt vállalnák. Legalábbis, hogyha azt mondom, hogy megint csak angolul jut eszembe, ez a pecking order, tehát a legközelebbi soron levő az Kamala Harris lenne, viszont Kamala Harrisnek a számai, elismertsége, népszerűsége még rosszabb, mint Joe Bidené. Tehát Kamala Harrisnek még gyengébb esélye lennének, mint Joe Bidennek adott esetben, hogy megverje Donald Trumpot. Egyébként ez miért alakult így? Mert sokan azt hitték
akár még a beiktatás környékén is, hogy Kamala Harris egy nagyon erős alelnök lesz, aki folyamatosan növelheti a népszerűségét. Ehhez képest ennek az ellenkezője történt. Igen, feltétlenül ez volt az elképzelés. Tehát Kamala Harris beleillett a demokrata főáramba, tehát színesbőrű nő, és hát csak úgy gondolták, hogy Kaliforniából jön, tehát nagyállam, színesbőrű nő, és hát emiatt ő rendkívül népszerű lesz. Szóval az igazság az, hogy olyan portfóliót adtak neki, amiben nem nagyon lehetett okosnak és szépnek lenni egyszerre, tehát ez a bevándorlás kérdése, határvédelme és így tovább, amit nem sikerült egyszerre megoldani a Biden adminisztrációnak. Összesen 2 milliónál több illegális bevándorlás volt, hogy érkezett az első államokba. Havonta, akiknek nagy részét deportálták, de hát a többiekkel nem nagyon tudtak mit kezdeni, mindenfajta megoldást próbáltak alkalmazni, hogy majd később kell jelentkeznünk a kérelmük elbírálására, és így tovább. Tehát minden esetre ezt a kérdést nem nagyon sikerült megoldani. Tehát kiderült, hogy Kamala Harris azért egy gyenge alelnök, tehát nem tudták felépíteni magyarul. Na most ebben az esetben, hogyha most visszatérek még a potenciális jelöltekre, akik még szóba jöhetnek, 2 kormányzót szoktak emlegetni, az egyik Gavin Newsom, a kaliforniai kormányzó, aki a mostani vita után megint kiállt Joe Biden mellett, mögött, de hát ez ugye a politikában tőlük semmit nem jelent. És ő érdekes módon már egy idézőjelben potenciális elnökjelölti vitát folytatott Ron DeSantis-szal, ami abszolút szokatlan, ugyancsak 2 kormányzó még hónapok ezelőtt, Ron DeSantis a republikánus oldalon volt második számú egy ideig, Newsom pedig hát ugyancsak második számú elképzelhetően a demokrata oldalon. Tehát őt emlegetik, vagy pedig a michigani kormányzót Gretchen Whitmert. Ő nő, sikeres kormányzó, és jó kapcsolatai vannak többek között a szervezett munkássággal, akik az egyik olyan szegmensét képviselik a választópolgároknak, akik nagyon fontosak, nagyon sokat nyert el belül tőlük, vagy sok emberek a szavazatát nyerte a szerzett munkásoknál Donald Trump 16-ba. Mert ő arra beszélt, hogy a munkahelyeket visszahozza, többek között az autóiparba, a feldolgozóiparba és így tovább. Tehát őket emlegetik, tehát ők lehetnének, akik ringbe szállhatnak. Na most, mekkora eséllyel? Hát ez a másik kérdés, és még egy mondattal befejezve az előző gondolat, mert a konvenció után bármikor is lemondhat még Joe Biden. És akkor viszont egy új helyzet áll elő, akkor a Demokrata Országos Bizottság az, amelyik jelöl elnök jelöltet, tehát akkor már nincs konvenciónk a Demokrata Országos Bizottság. A Demokrata Országos Bizottságban minden tagállam demokrata a pártszervezetének az elnöke, alelnöke, plusz 200 másik a lakosság arányosan 50 államból jövő képviselő, plusz néhány más ember vesz részt hivatalosan, hát nyilvánvalóan akkor konzultálnak a demokrata párt erős embereivel, Chuck Schumerrel, Nancy Pelosival és így tovább, Cory Booker vagy Hakeem Jeffries, tehát a kongresszusi erős emberek, és nyilvánvalóan a szponzorokkal, a úgynevezett fedketekkel, akik hát finanszírozzák a kampányai részét, sok minden helyről jött be pénz, tehát ezek a nagy pénzek. Tehát ez lehet egy újabb megoldás. Viszont mind a kettőnek a hátulütője az, hogy
Ebben az időszakban egy elnökjelöltet helyettesíteni valaki mással, az óriási mértékű politikai blama lenne a demokrata pártnak, ilyen még nem fordult elő a történelembe, ami azt mutatná, hogy a demokrata párt eddig helytelenül mérte föl a helyzetet, helytelenül állt ki Joe Biden mögött, és most fölépíteni hetek alatt Newsomot vagy Whitmert, főleg Whitmer kevésbé ismert országosan, Henry Harris országosan ismert, de inkább ne lenne is országosan ismert ilyen szempontból. Tehát őket felépíteni hetek alatt, átállítani az egész kampánygépezetet fókuszálva az új jelöltre, ez eléggé emberpróbáló feladat lenne. Tehát akkor lépnék ezt meg, hogyha Bidennel biztos bukás lenne a jelenlegi helyzet? Hát igen, Biden mellett még mindig ugye amellett érvelnek, hogy ő egyszer megverte Trumpot. És ismert nyilvánvalóan. Másodszor is megverheti. Viszont a baj az, hogy nem csak ez az, hogy az úgynevezett csatatér államokban általában hátrányban van, hanem az emberek számára fontos ügyekben is jelentős hátrányban van Bidennel szembe, Trumpal szembe. Tehát, hogyha a gazdaságot nézzük, a gazdaság kérdésébe 12%-kal több ember bízik Trumpba, mint Bidenbe. Infláció letörése hasonlóképpen. A közbiztonság kérdése hasonlóképpen. Határvédelem hasonlóképpen. Sőt, még a külpolitikában is Trumpba jobban bíznak, mint Bidenbe. Biden egy idézőjelben fontosabb területen vezet, ez az abortusz kérdése Trump előtt. Biden most ugye azt mondta a vitába, hogy hát ő visszahozná a nőknek az alkotmányos jogát az egész országra kiterjedően az abortuszhoz az első 3 hónapban. Ami viszont felvette ezt a kérdést, hogy Biden mennyire olvasta az amerikai alkotmányt, illetve mennyire tudja azt a passzust, hogy egy legfelsőbb bírósági döntésekkel egy legfelsőbb bírósági döntést tud felülírni. Tehát egy elnök nem tud felülírni egy legfelsőbb bírósági döntést. Tehát az, hogyha a Dobbs döntést, ami felülírta a Roe döntést, a Roe kontra Wade volt az 1973-ban, amelyik alkotmányosan az egész országra kiterjedően abortuszhoz való jogot megállapította az első 3 hónap alatt. Ezt megsemmisítette a Dobbs 2022-ben, a Dobbs ügybe hozott kérdés, ami visszautalta az abortuszhoz való jog eldöntését a tagállamokhoz. Tehát ahhoz, hogy Biden lépni tudjon, a legfelsőbb bíróságnak kellene megváltoztatni ezt a Dobbs ügybe hozott kérdést, ez viszont ugye nincsen kompetenciája az elnöknek, főleg úgy, hogy ilyen pillanatban 6-3 arányban a konzervatívok vannak a legfelsőbb bíróságon, és nem valószínű, hogy ez az arány javulni fog, sőt, elképzelhető, hogy még romlani is fog, és sokan kapacitálták például az egyik liberális szemléletű főbírót, Sonia Sotomayort, hogy lépjen vissza, hogy ki tudjon nevezni Biden egy liberális főbírót, mert hogyha nem nevez ki liberális főbírót most Biden, a következő 4 évben a 3 liberális főbírónő közül az egyik visszavonul, és abban az esetben viszont adott esetben Trump tud kijelölni egy újabb konzervatív szemléletű főbírót, akkor már nem 6, hanem 7-2 lesz az arány, és még inkább el fog tolódni a konzervatívok javára a legfelsőbb bíróság. Tehát sokfajta politikai játszma folyik a háttérben, többek között ez is, de minden esetre az, hogy Biden meg tudja fordítani ilyen például a helyzetet, ahhoz az kéne, hogy a gazdaság hirtelen kilőjön, tehát az emberek a zsebükön érezzék 1-2 hónapon belül, hogy nagyon nagy változás történt. Van erre esély érdemben? Nem nagyon van, mert általában Biden a makrogazdasági mutatókra hivatkozik, amelyek jobbak, mint voltak a elnökségi elején, de nem jobbak, mint
Trump alatt, és ez egy fontos dolog. Az emberek ugye mindig azt mondják, hogy hát Trump alatt a reálértékbe a fizetésünk többet ért, mint most jelen pillanatban. Jobban áll, mint kezdetben, de ezek a makrogazdasági mutatók, ezek lassabban szivárognak le a lakosság szintjére. Tehát a szupermarketekben, a benzinkutaknál még mindig sokkal magasabbak az árak, mint ahogy nagyon sok ember szeretné. Megélhetési költségek magasabbak átlagot tekintve, mint Trump idejében voltak. A vitában az igazmondással mennyire álltak hadilábon a szereplők? Ugye az látszott, hogy a moderátorok, a CNN-es moderátorok próbálnak minél semlegesebbek, minél objektívebbek maradni, de azért például a CNN honlapján is megjelent egy cikk azokról a különféle híresztelésekről vagy mondásokról, amelyeket részben vagy teljes mértékben cáfolni lehet. Igen, hát kezdetben a CNN előtt, idézőjelben a két műsorvezet előtt megrengettem a kalapomat, mert nagyon sokan tartottak attól, hogy nagyon egyetlen lesz a pálya, de abszolút korrektül vezették a műsort, tehát ilyen szempontból az előzetes félelmek azok nem bizonyultak valósnak. Trump több valótlanságot mondott, és általában a CNN a honlapján ezeket PC-ztek ki, ugye a fact-check, viszont Biden is azért mondott elég sok meredek dolgot, 15 millió helyett 15 ezeret mondott, azt mondta, hogy 15%-os munkanélküliséggel vett át az elnökséget, amikor hivatalosan 6,4% volt. Ugye akkor hát nyilván Trump is hozzátette a magáét, hogy az elnöksége alatt milyen alacsonyak voltak az árak, és így tovább. Az igazság az, hogy az emberek ilyenekre nem nagyon fognak emlékezni. Általában az eddigi elnök jelölt közötti vitáknak az egyik tanulsága az, hogy az emberek azért az egészet nem nagyon követték nyomon. Tehát belefér a nagyotmondás? Hanem egyrészt ők nem fogják végignézni azt, hogy most minden egyes száma stimmel-e vagy nem stimmel. A másodszor azért a CNN-nek a fact-checkjét se fogja mindenki végigolvasni, sőt hozzá kell tennem azt, hogy a CNN-nek a nézettsége az eléggé drámaian visszaesett az utóbbi időben. Volt olyan felmérés, hogy az Amerikán belül sugárzott hírműsorai a 10. helyet foglalják el, mindenfajta más Fox és a többiek mögött. A nemzetközi, tehát a Fox, a CNN International, ez egy más kérdés. Tehát ez nem fogja mindenki végignézni, hanem helyette olyanokra emlékeznek az emberek általában, mint Al Gore-nak a sóhajtásai, vagy az idősebb Bushnak, hogy megnézte az óráját, és akkor ezzel ugye kifejezte az egész vitát. Tehát a szimbolikus dolgok fontosabbak, mint a tények. Beszédekre és az egyes ilyen mondatra. Tehát olyanokra fognak emlékezni, amikor például Biden az abortusz kérdésére eléggé zavaros választ adott, és akkor Trump azt mondta, hogy hát ne haragudjak, nem értette, hogy mit akart mondani Joe Biden, mert egyszerűen semmi értelme nem volt annak, amit mondott. De tehát legalább azt mondta, hozzátette, hogy valószínűleg Biden maga sem értette. Maga sem, igen, de ez másik kérdés. Tehát ilyenekre emlékeznek inkább az emberek, vagy például a testbeszédekre, és hát ilyen szempontból Trump jobban jött ki, mert ahogy korábban talán említettem, Bidennek a testbeszéde az nem volt nagyon szerencsés nagyon sok esetben. Merev pillantások, vagy akár az is az emberek tudatába maradhatta, hogy a végén Biden ott kicsit téblábolt a színpadon, és utána Jill Biden vezette le a pódiumról, úgy, hogy pár nappal ezelőtt Barack Obama fogta a kézen
Bident a hollywoodi pénzfelhajtó eseményen és vezette le a színpadról, mert láthatóan nem tudta, hogy most merre induljon el. Tehát ilyenek maradnak meg inkább az embereknek a fejébe. És összességében mennyit befolyásolja, vagy mekkora hatással bírhat a szavazókra egy-egy ilyen vita? Nyilván a törzsszavazókat nehéz eltéríteni. Igen, a törzsszavazókat nem is nagyon fogja eltéríteni ez. A függetleneket térítheti el, de az igazság az, hogyha ilyen korán volt a vita, és nem valószínű, hogy Trump még egyszer egy vitát be fog szállni Biden ellen, bár egy másik vitát terveznek szeptemberben, de Trump teljes joggal azt mondta, hogy csak veszíthet, mert ennél jobban nem tud szerepelni, és ennél rosszabbul Biden nem tud szerepelni. Tehát elképzelhető, több vita nem lesz. A viták akkor szoktak valami ilyen szempontból befolyást gyakorolni az eredményre, hogyha minél közelebb vannak a választási időponthoz, és minél élénkebben élnek az emberek emlékezetében. Na most ez a vita hónapokkal korábban volt, mint ahogy a választás elkezdődik. Persze hozzá kell tenni azt, hogy 10 milliók szavaznak korábban, tehát nem 5-én, november 5-én szavaz mindenki, hanem már levélszavazás, minden egyéb már megindul korábban. De az biztos, hogy nem nagyon fognak, legalábbis nem mindenki fog mindenre emlékezni, bár nyilvánvaló, hogy a republikánusok ezeket a klipeket újra és újra be fogják játszani, a demokraták újra és újra a fact-checkeket fogják, tehát a tény ellenőrző dolgokat fogják bejátszani, és újra hangsúlyozni fognak két dolgot a demokrata oldalon, amit Biden is megemlített, hogy egy elítélt bűnöző az ellenfelem, ezt állandóan hangoztatni fogják. Másodszor pedig azt, hogy hát ő a demokráciának a védelmező és tettéteményese Amerikában, és nem csak ott, hanem világon. Tehát, hogyha Trumpot választják meg, akkor a demokráciának vége Egyesült Államokban, és ezzel próbálja elidegeníteni, vagy megrémiszteni az embereket attól, hogy Trumpra szavazzanak. Ugyanakkor viszont a republikánusok azt mondják, hogy hát egy olyan elnököt, aki sokszor is tudatában annak, hogy mit cselekszik, és egyáltalán az elnöksége egy jelentős mértékű kudarc, legalábbis amit Trump itt felsorolt a külpolitikától kezdve, Afganisztán, a Hamas, Ukrajna kérdése, a Kínával kapcsolatos politika, a közbiztonság, a határkérdés, a megélhetési költségek, ezeket mind ugye föl tudta sorolni, és azt mondta, hogy ez az, ami fontos, és nem pedig az, hogy adott esetben valaki cizáláltabban beszél egy-két kérdésről, mint mondjuk Biden, mint Trump, de hozzá kell tennem azt, hogy az amerikaiaknak a többsége már eldöntötte a felmérések szerint, hogy kire fog szavazni. A függetlenek azok, akik hát ingadoznak, és az is teljesen mindegy, hogy most a függetlenek Kalifornia vagy Texasba merre fele inganak ki, mert ugye a győztes mindent visz elve alapján folynak a elektori kollégiumi helyeknek a szétosztása, vagy szétosztásai. Tehát a kérdés az, hogy a csatatérámokban függetlenek hogyan gondolkoznak, illetve nem csak a függetlenek, hanem 3 választói csoport, ahol Biden vesztett a népszerűségéből, a feketék, a latinok és a fiatalok körébe. Tehát, hogyha ott akár 10-15%-ot veszít, akkor a Biden tényleg bajba kerül országosan is, és csatatér államokba is. Volt már arról szó, hogy Donald Trump jobban szerepelt ezen a vitán, volt arról is szó, hogy országosan is valamivel talán jobban áll, vagy ha fejfej mellett is vannak a csatatér államokban, mindenképpen jobb volt a helyzet az eddigi hónapokban is a hivatalban lévő elnöknél, Joe Bidennél. Ugyanakkor azért voltak olyan ügyek és olyan bírósági döntések, amelyek nem mellette szóltak. Ebben a helyzetben 4 hónappal a választás előtt hátradőlhet-e? Nyilvánvalóan nem dőlhet hátra. Egyrészt igaz, hogy most lendületet kaphat, és feltétlen
Az lenne igazán a jó stratégia, hát nyilván van szakemberek, ezt megmondják neki, és hát a nagy kérdés az, hogy mennyire hallgat a szakemberekre, hogyha ehhez tartaná magát, tehát fegyelmezett lenne, nem mondana nagyon vad dolgokat, amire hajlamos volt a múltba, vagy a megkérdező dolgokat, amiket tehát föl tudnak kapni, ki tudnak forgatni, ismételni éjjel-nappal ellene. Tehát, hogyha valóban az ügyekre koncentrálni, ugyanis ahogy korábban szó volt, hogyha az amerikaiak nagy többségét érintő ügyekről beszélünk, akkor a republikánusoknak a megítése jobb, mint a demokratáké. Trump megítése jobb, mint Bidené. Tehát, hogyha ezekre az ügyekre koncentrál, tehát a gazdaságra, a közbiztonságra, akár a külpolitikára, akár a határvédelemre, tehát, hogyha ilyen ügyekre koncentrál, és ezekről beszél, akkor megtarthatja a lendületet, és megtarthatja az előnyt. Képes lehet erre 4 hónapon keresztül? Azért korábban fegyelmezetlennek számított. Igen, ez egy nagy kérdés, de hát most a vita során nagyon fegyelmezettnek tűnt. Tehát, hogyha sikerül ezt tovább vinni neki, prolongálni, nyilvánvalóan egy elnök jelölti vita az más, mint egy nagygyűlés. Tehát a nagygyűlésen elragadtatja a hév, ott ezrek, tízezrek előtt esetleg a beszéd hevében olyanokat mondhat, ami hát nem igazán helyén való. Ugyanakkor viszont persze Biden is elköveteti ezt a hibát. Persze Biden esetében kevésbé lehet ilyenre számítani, és Bident megpróbálják távol tartani ilyen eseményektől. Tehát 2020-ban is már ugye az Alexori stratégiával győzött, hogy nem nagyon engedték ezekbe a nagygyűlésekbe, mert kiszámíthatatlan volt, hogy hogyan reagál. Itt is kiszámíthatatlan, hogy összekever embereket, hát híresen halott emberekről beszélt, mint akiket találkozott, és csütálkozón vett, és Mitterrandtól kezdve sok mindenkit emlegetett itt, összekevert kormányfőket, nem tudta a nevüket, például Rishi Sunak nevét többször eltévesztette, és így tovább. Tehát, hogyha ő minél kevesebbet szerepeljen nagy nyilvánosság előtt, és minél több olyan helyzetben lép föl, ahol előre megírt szöveget kell neki felolvasni a teleprompterről, akkor ő aránylag el tudja vinni a kampányt. A Biden viszont ilyenre nem nagyon szorítkozik. Nagyon érdekes volt különben, hogy hogyan készültek föl az elnökjelölti vitára. Biden napokig bezárkózott Camp Davidbe a tanácsadóival, és ott elpróbált gyakorlatilag mindent, amit lehetett. Trump ezzel nem foglalkozott, ő nem zárkózott be a tanácsadóival, azt mondta, hogy hát ő, amit eddig itt tudott és tud, az elegendő lesz. Nyilvánvalóan azért voltak stratégiai megbeszélések, de legalábbis nem olyan mélységben, mint Bidennek. Tehát Trump nem dőlhet hátra, és a kérdés az, hogy ezekben a kulcskérdésekben történik-e változás a következő hónapokban, tehát a gazdaság, megélhetési költség és így tovább. Hogyha nem történik változás, akkor nem nagyon fenyegeti a győzelmét egy demokrata előretörés. Ugye viszont itt jelentős változások lesznek, amit a demokraták tudnak majd megfelelő média hátszéllel az emberek agyába súlykolni, akkor lehet. Na most a másik kérdés az, hogy ezek a bírósági ügyek hogyan befolyásolják a sorsát. Ilyen pillanatban nem nagyon. Sőt, egy-két bírósági ügyből még jobban is jött ki. És utána ugye pénzemberek nyitották ki még inkább a pénztárcáikat. Jártak, ugyanis a demokraták egy kicsit, hát nem szeretem ezt a kifejezést, de nem tudok jobbat most ilyen pillanatban, kicsit túltolták a biciklit a Manhattan-i üggyel. Tehát ez egy olyan triviális dolog volt. Először is
Ilyen ügy New Yorkba, tehát egy hallgatási pénznek a fizetése nem bűnügy, sem maximum szabálysértés, ami 2 év múlva lejár, és ez 16-ban történt. Na most ezt úgy felminősíteni, ezt nem is minősítették fölkönben bűncselekményé, hanem egy eléggé nyakatekert módon Alvin Bragg, akit különben a demokraták juttattak a főügyészi, a manhattani főügyészi székbe, úgy gondolta, hogy ezzel egy bűnesetet vagy bűncselekményt akartak eltusolni, méghozzá egy szövetségi bűncselekményt, a választások befolyásolását 16-ba. Viszont a pénzkifizetés a 16 után történt, tehát nagyon nehéz ugye bebizonyítani, hogy 16-os választást akarták befolyásolni, amikor már később történt a kifizetés, plusz még egy újabb seb az egész dolgon, hogyha szövetségi ügy, akkor viszont Alvin Braggnek, mint állami ügyésznek semmi köze nincs az egész dologhoz. Tehát látszott, hogy ez hajánál fogva előrángatott dolog, hogy Trumpot mindenképpen belerángassák egy ilyen ügybe. A bíró elfogult volt, a bíró többek között azt mondta az esküdteknek, hogy ahhoz, hogy döntés hozzak, nem kellene a tényekre hagyatkozni. Tehát egy bíró ilyet nem mond, plusz hát Manhattanben 12 olyan embert nem találnak, aki nem elfogult Trumppal szembe. Tehát az egész ügy kezdettől fogva hát nagyon-nagyon kétséges volt, hogy ez nem politikai indítatású, és emiatt sokan úgy gondolták, hogy a Biden adminisztráció az igazságszolgáltatást használja föl a politikai ellenfelei ellen. És emiatt aztán, ahogy ön is mondta, egy-két donor, aki korábban akár még demokrata donor is volt, átállt a republikánusokhoz, és 40-50 millió dollárokat tett be a kasszába a Trump javára, mert azt mondta, hogy lawfare, tehát ugye igazságszolgáltatási háború zajlik Trump ellen, és a Biden adminisztráció ne próbálja magát a demokrácia védelmezőnek föltüntetni, amikor ilyen nemtelen eszközökkel harcolt Trump ellen. Most persze van 2 olyan ügy még, ami függőben van, illetve 2 szövetségi plusz egy állami ügy. Ezeket jelen pillanatban többé-kevésbé jegelik, legközelebb feltétlenül ez a legfelsőbb bíróság fog dönteni arról, hogy a 6-án Trump zendülésbe vett el részt, vagy annak lehet minősíteni, amit Jack Smith különleges ügyész állít. Viszont ebbe a kérdésbe megkérdezték Trumpot ebbe a vitába, és azt mondta, hogy egyszerűen azt mondta az embereknek, hogy békésen adjanak hangot a felháborodásoknak, hogy nem volt tiszta a választás, ez pedig alkotmányos jog. Senkinek nem mondta azt, hogy törjön be a Kapitolium épületébe, ami szó szerint igaz is, persze hát most máshogy értelmezik ezt. Másik kérdés, de hát elképzelhető, hogy ezt a kérdést is ki fogja dobni a legfelsőbb bíróság, akkor marad a georgiai, ami azért áll, mert kiderült, hogy az ottani ugyancsak demokrata támogatással a pozícióba került ügyész nő ellen korrupció vágyával vádat emeltek, mert a barátjának szignálta ki a nyomozást $600,000 fejébe, amit részben együtt költöttek el a különböző üdülőhelyeken. Végül a floridai kérdés, hogy most jogtalanul és helytelenül tárol dokumentumokat a Mar-a-Lagói birtokán. Hát ez most egy olyan bírónő előkerült, akit viszont Trump nevezett ki, ő nem nagyon igyekszik ezzel a kérdésbe előrelépni, plusz még hozzá kell tenni azt, hogy azért Bidennek is a garázsába találtak olyan dokumentumokat, amelyek
nem kellett volna ott tárolni. Igaz, Biden azt mondta, hogy hát ezek be voltak zárva az autójába, és az autó meg be volt zárva a garázsba, tehát ilyen eléggé nevetséges indokokkal próbálta magát tisztán mosni. Az sem valószínű, hogy az embereket befolyásolja, hogy most egy tucat, 2 tucat, 500 dokumentumot valaki tárol-e vagy nem tárol a birtokán. Tehát nem nagyon tűnik valószínűleg, hogy ezek a jogi procedúrák megrengetik Trumpnak a támogatottságát. Lehet ezt egyébként azért pontosabban előrejelezni? Ugye Hillary Clinton esetében végül az e-mail botrány nagyon nagy károkat okozott, holott közben szakértők egy része azt mondta, hogy ez sem fogja megrengetni a választók bizalmát. Igen, hát Hillary Clinton esetében ugye az e-mail botrány az, hogy több 10 000 e-mail tűnt el, azért egy kicsit kétséges. Plusz, hogyha most Hillary Clintont említettük, akkor hallgatási pénz ott is volt, illetve nem hallgatási pénz, hanem a Steele dossziért fizettek, ami végül kiderült egy nagy részben hamisítvány, és a demokratákat végül is azt hiszem $113 000 büntetésre ítélte a bíróság, de végül is ez hasonló volt, mint mondjuk a hallgatási pénz, hát persze pont fordítva, de az is szabálysértés, ez is szabálysértés, ott a bíróság ez egy szabálysértésként pár $100 000 volt, még annyi se, Trump esetében pedig hát trükkökkel fölmin is tették bűncselekményé, összekapcsolva ezzel szövetségi kérdéseket. Tehát most nem akarom az amerikai bíróságot anglobál, vagy az igazságszolgáltatást anglobál elmarasztalni, mert ez ilyen, nem is vagyok abban a pozícióban, de azért hozzá kell tenni, hogy ott jogszolgáltatás helyett vagy jogszolgáltatás folyik igazságszolgáltatás helyett. Tehát voltak olyan ügyek, és vannak olyan ügyek, és lesznek, hogyha valakinek olyan védőügyvédei vannak, mondjuk az O.J. Simpson esetben, valaki olyan körzetbe kerül bíróság elé, politikai ügybe, ahol a demokraták által a pozícióba jutatott ügyész, demokraták által pozícióba jutatott bíró van, plusz egy demokrata körzet, hogy ott nem biztos, hogy egy republikánus politikus azt a beálláspontot kapja, mint mondjuk, hogyha Oklahoma kerülés közepén történik ez, ott viszont már nem is lett volna ügy, mert ott a republikánusoknak van nyilván ennek megfelelően olyan helyzetük, hogy ilyen ügyeket nem visznek bíróság elé. Európa szempontjából nagyon fontos kérdés, hogy a két elnökjelölt hogyan kezeli, illetve hogyan kezelné az orosz-ukrán háborút. Nem tudom, hogy ez Amerikában mennyire számít kulcskérdésnek, de mi a két elnökjelölt álláspontja? Ugye Trumptól olyat is hallottunk, hogy egy nap alatt véget vetne a háborúnak. Ez mennyire reális, és mit várhatunk Bidentől, hogyha esetleg ő maradna? Bevezető megjegyzés, hogy a Ukrajna azért nem elsőrendű kérdés. Tehát, hogy az ember hogy azt mondja, hogy Wyoming alsó nem foglalkoznak azzal, hogy Ukrajnában mi van, hanem hát azzal foglalkoznak, hogy a benzinkutnál mennyit fizetnek, és mennyit fizetnek a chipszért, és mennyit fizetnek a cornflakesért, és így tovább. Tehát nyilván van ez tehát még Európában is van ilyen, hogy nem mindegy, hogy a Kanári-szigetekről tekintjük a helyzetet, vagy a magyar-ukrán határról. Igen. Tehát Ukrajna azért nem központi kérdés. A két jelölt között nyilván van különbség, bár hozzátenném azt, hogy ellenzékből, tehát olyan pozícióban, amikor nincs döntési helyzetben valaki, akkor könnyen mond sot mindent. Tehát nyilván ez a 24 óra, ez nem lehet szó szerint venni, és még hozzátenném azt, hogy az Egyesült Államok érdekeiről van szó. Tehát az Egyesült Államok érdekei nem fognak megváltozni adott esetben 2025. január 20-án déli 12 órakor. Az Egyesült Államok érdekei ilyen pillanatban az, hogy Oroszországot meggyengítse,
Ukrajna valamilyen módon a nyugati érdekszférába kerüljön, Európai Uniós tagság, NATO, bármilyen egyéb módon. Ukrajnában sok gazdasági egyéb érdek van, stratégiai érdek, ütközőzóna Európa és Oroszország között, és így tovább. Tehát itt nagyon komoly amerikai érdekek vannak. Az más kérdés, hogy Trump nem mindenbe támogatná adott esetben mondjuk az ukrajnai békeelképzeléseket. Ezek a békeelképzelések ugye az, hogy az oroszok vonuljanak ki az összes ukrán területről, belépve Donbass, Luhanskot, Krímet, fizesse kártérítést és sok minden egyéb. Nyilván ez így nem fog megvalósulni. Nyilván az sem meg fog megvalósulni, amit Putyin hivatalosan akar, hogy az orosz többségű területek Oroszországhoz kerüljenek, vagy Krím megmaradjon, és így tovább. Nyilvánvalóan ebben a helyzetben, amikor több százezer ember halt meg, sebesült meg, óriási anyagi pusztulás volt. Mind a két oldalnak valamit föl kell mutatni ahhoz, hogy egyáltalán belpolitikailag idézőjelben tudja adni, bármilyen megállapodás születik. Tehát nyilvánvaló se az összes ukrán követelés nem teljesülhet egy bármi békeszerződés, tűzszünet, bármi egyébbe, sem az összes orosz nem fog teljesülni. A Trumpi elképzelés az, hogy az ukránokat úgy lehetne rávenni nagyobb mondjuk rugalmasságra, hogy kevesebb pénzt adnak Ukrajnának, és ezzel rákényszerítik arra, hogy rugalmasabb legyen adott esetben a tárgyalóasztalnál. Hozzá kell tennem különben azt, hogy ez is azért egy kicsit bonyolult kérdés, mert az Egyesült Államok által Ukrajnának adott pénz 90%-a az Egyesült Államokban marad. És több ezer munkahely létesült ennek kapcsán. 38 tagállamban hoztak létre vállalatokat, és mind az 50 tagállamban vannak beszállítók a fegyver, muníció és minden egyéb utánpótlásnál. Tehát magyarul az, hogyha én egyik napra a másikra ráállítom az ukrajnai mondjuk támogatást, pénzügyi támogatást, akkor Egyesült Államokon belül is én több ezer munkát fogok abban a pillanatban megszüntetni, amit azért meggondol a Trump is, mert tehát nyilván van az ő érdeke az, hogy gazdaságilag minél többet tudjon felmutatni, és a republikánusoknak is az érdeke. Másodszor Trumpnak sem érdeke az, hogy Oroszország nagyon megerősödjön. Tehát nyilvánvalóan egy kicsit nagyobb nyomást helyezhet Zelenszkijre, és ezzel akár jelezheti azt az oroszok felé, hogy ők is azért valamit engedjenek ennek fejébe, mert különben adott esetben az Egyesült Államok akár még növelni is tudja az európaiak révén, vagy akár saját révén is a támogatást, és még jobban el tudja húzni a háborút. Egy ilyen anyagháborúba, ahol az egyik oldalon Egyesült Államok és Európa áll, másik oldalon pedig Oroszország. Egy nagyon hosszan elhúzódó háborúban Oroszország nem fog jól járni. Tehát Oroszországnak is érdeke azért, hogy azért belátható időn belül ennek véget vessen. És a személyes kapcsolatok mennyit számíthatnak? Mert nyilván Biden és Putyin között közismerten rossz a viszony. Emlékezhetünk, amikor gazembernek hívta már az elnöki ciklusa elején Putyint, a hivatalban lévő amerikai elnök. De hát azért Donald Trump és Putyin között sem volt minden héten megbeszélés, és akkor még finoman fogalmaztam. Igen. Hát visszamennék ahhoz a megjegyzéshez, hogy államokat az érdekek irányítják elsősorban. Tehát lehetnek személyesen jobb viszonyba valakivel, de amikor arról van szó, hogy az adott országnak az érdekeit kell képviselni a másikkal szembe, akkor hiába vagyok tegező viszonyba a másik féllel, akkor keményen érvényesítem a saját országomnak az érdekeit a másik féllel szembe. Nyilvánvalóan
a kérdés az, hogy mennyire hajlandó Egyesült Államok elmenni engedményeket tekintve, mennyire hajlandó nyomást gyakorolni Zelenszkijre, mennyire hajlandó nyomást gyakorolni adott esetben Putyinra, mennyire hajlandó nyomást gyakorolni Xi Jinpingre, hogy a háttérben azért az oroszoknak ne legyen nagyon komoly támogatása. És hozzá kell tenni azt, hogy azért az oroszok is, hogyha jobban belegondolnak a kérdésbe, akkor azért arra a konklúzióra juthatnak, hogy nem biztos, hogy nagyon jól járnak azzal, hogy erősen meggyengülnek egy Kína mellett. Tehát ilyen pillanatban ugye az orosz-kínai viszony jónak tűnik, de azért nem esznek egymás tenyeréből. Régóta tudjuk, hogy óvakodni kell a görögöktől, és hogyha ajándékot hoznak. Tehát az orosz-kínai viszony azért hagyományosan rivalizáló, és az oroszoknak hosszú távon nem biztos, hogy jót tesz az, hogyha túl közel kerülnek Kínához, mert akkor azért elveszítik azt a rugalmasságot, ami egy jobb európai viszony jelent számukra Kínával szemben. A bevándorlás, illetve a fegyvertartás kérdése, illetve a közbiztonság mennyire volt hangsúlyos eddig, és mit kínál a két jelölt abban a helyzetben, amikor azért azt hallani az Egyesült Államokból, hogy a közbiztonság nem javult, sőt, vannak olyan részei sok-sok államnak, ahol gyakorlatilag éjszaka nem is nagyon tanácsos kimozdulni az utcára, mert a rendőrök sem tudják kezelni akár a helyzetet. Igen, hát vannak ezek a no-go zónák, amiket azért tagadnak, és hát főleg a BLM mozgalom és a Antifa meg a többi megjelenése után egyes városokban megpróbáltak ilyen önkéntesekből verbuvált rendfeltartókat, akik hát azért nem tudják ezeket a feladatokat teljesíteni. Hozzá kell tennem azt, hogy ez nem érdeke különben a leginkább érintett rétegeknek, a feketéknek és latinoknak, ugyanis elsőben ők azok, hogyha arányokat nézzük, akik elszenvedői a különböző erőszakos cselekményeknek, plusz még hozzá kell tenni azt, hogy általában az intraetnikus erőszak az magasabb szinten van, mint az interetnikus. Tehát a fekete közösségeken belüli erőszak, vagy a latinok közösségen belüli erőszak azért az jelentősebb arányokat tekintve, mint mondjuk a fehér-fekete, vagy a fehér-latino, és így tovább. Tehát a közbiztonságot hozzá fűzném ez a határkérdéshez, ugyanis, hogyha jelentősebb a határkérdés, illegálisak kevesebben vannak, a deportálás az intenzívebb, akkor a közbiztonságnak a kérdése javulhat. Visszatérek Ervin Breckhez, de ez csak egy példa. A demokrata vezetősű nagyvárosokban az úgynevezett menedékváros programot valósítják meg. Tehát magyarul, hogyha illegális bevándorlók kisebb bűncselekményeket követnek el, akkor szemet újnak a fölötte, nem deportálják, nem jelentik a hatóságoknak, nem viszik bíróság elé, és így tovább. A republikánusok viszont úgynevezett zéró toleranciát ígérnek Trump személyesen is. Tehát, hogy a rend és fegyelem, ami hagyományosan republikánus szlogen, tehát, hogy aki megszegi a törvényt, az megszegi a törvényt, függetlenül attól, hogy fekete-fehér színesbőri ilyen-olyan. Persze hát ez nem 100%-ük érvényesül, de hát legalábbis erről van szó. A fegyvertartásnál pedig most legutoljára megint valamit akartak, és a Biden adminisztráció többek között a Hunter Bidennek az ügyére reagálva próbált kicsit szigorítani a helyzeten, viszont egyes helyeken
meg éppen, hogy liberalizálják, tehát lehetővé teszik a félautomata fegyvereknek is a legális birtoklását. Hagyományosan különben a második alkotmánykiegészítésnek a legfőbb bajnokai vagy őrei inkább a republikánusok, és mondjuk az országos lövészejlet, a National Rifle Association hagyományosan republikánus kampányokra ad pénzt. De az igazság az, hogy a demokraták sem tesznek az olyan komoly lépéseket ebbe az ügybe, ugyanis az embereknek a többsége kiáll a második alkotmánykiegészítés mellett, és ez egy vesztes ügy lenne. 330 millió ember van az Egyesült Államokban, közül kb. Egyharmadnak van fegyvere, viszont több 100 millió, 400-500 millió fegyver van magánkézbe, és az embereknek a nagy része úgy gondolja, hogy ez alkotmányos jog. Alkotmányt megváltoztatni viszont egy reménytelen ügy. Alkotmány megváltoztatásához kellene kétharmados többség a kongresszusba, és az államok háromnegyedének a jóváhagyása 10 éven belül, ez abszolút reménytelen dolog. Amerikai hagyományok, hogy az önvédelemre joga van mindenkinek. Hát a kérdés persze az, hogy tudják ezeket a kiskapukat bezárni, tehát Hunter Biden esetes arra mutat rá, hogy nem lehet bezárni, tehát ő egyszerűen bemondással beikszerte azt, hogy ő nem áll drogok alatt, és hát ezt nem tudja a fegyverkereskedő ellenőrizni, persze hát bűncselekmény, hogyha kiderül, hogy mégis, úgy, hogy nem tudják ellenőrizni azt, a magánkereskedelemben mi folyik, nem tudják ellenőrizni azt, hogy egy legálisan megvásárolt fegyverkovácsok kicsit megjavítanak, és egy ismétlő puskából félautomatát vagy automata fegyvert csinálnak, nem tudják ellenőrizni az úgynevezett gunshow-kat, tehát rengeteg kiskapu van. Ez egy olyan kérdés, amiben még a demokraták is nagyon-nagyon félve mennek bele, mert ebből jól nem tudnak kijönni. Visszatérve az elnökválasztásra, és gyors választ kérek, igen. Számíthat-e a kampányköltések mértéke abban a helyzetben, amikor nagyon sok mutató afelé tendál, hogy Donald Trump lesz majd az Egyesült Államokban ismét az elnök? Igen, természetesen számít, ez egy óriási gépezetet kell működtetni, a kampányrendezvények, repülőgépek, a helyszínek biztosítása és így tovább. Utóbbi, és mindig mérik azt, hogy ki mennyi pénzt szedett össze, utóbbi időben Trump jobban áll, 130 millió dollárt kalapozott össze, Biden viszont csak 80-90 milliót eddig. Tehát nagyon sokat számít az, hogy mennyi televíziós időt tudnak megvenni, mennyi rádiós időt, mennyi újságba tudnak fizetett hirdetéseket közzétenni. Sokak szerint $1 milliárd is többet fognak költeni fejenként, tehát egy óriási összeg, hát ez nyilvánvalóan nagyon nehéz összegyűjteni, de hát megfelelő befektetők mindig vannak, akik hát utána természetesen általában begyújtják a számlát, kivéve akkor, hogyha még egy kis ember $2500 ad, de hát mondjuk a nagy szponzorok, nagy donorok azok azért valamilyen módon szeretnék viszont látni a befektetésüket. Köszönöm szépen a beszélgetést. Köszönöm a kívást. Természetesen ezzel a témával sokat fogunk még foglalkozni a következő hónapokban itt az Inforádióban. Önök az elmúlt bő 50 percben Magyarics Tamás külpolitikai szakértőt, az ELTE professzor emeritusát hallották. A műsor elkészítésében Illis László, Kalapos Mihály és Módos Márton főszerkesztő vett részt. Most megköszöni figyelmüket a műsorvezető, Farkas Dávid. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben.